A vadnyugat minden kétséget kizáróan egy lenyűgöző időszak volt Amerika történelmében. Billy a kölyök, Jesse James, Doug Holliday ismerős nevek lehetnek sokunk számára. Rajtuk kívül azonban még számos törvényen kívüli fegyverforgató írta be magát a történelemkönyvekbe. Azonban akadtak olyan női törvényen kívüliek is, akik ugyanolyan hírhedtek voltak, mint férfi társaik. Ezek a nők teljes mértékben lerombolták a hagyományos női szerepekről alkotott elképzeléseket. Gyereknevelés helyett inkább a gyilkosságokkal és botrányokkal megfűszerezett életet részesítették előnyben. Egy gyors gondolat, mielőtt tényleg belevágnánk a részletezésbe. A revolverhősök rangsorolása rendkívül szubjektív, mivel különböző kritériumokat tudunk figyelembe venni, mint például a hírnév, a törvényszegés, a küzdelmek száma és kimenetele, valamint a történelemre gyakorolt hatása az illetőnek. Pearl Hart, vagy más néven a rabló királynő. A beszámolók szerint olyan magabiztossággal rabolt ki egyszer egy postakocsit, mintha már több száz alkalommal csinálta volna előtte. 1871-ben született Lindsay városában, Kanadában. Művelt, tanult gyermek volt, és egy elitiskolába járt. Az iskola viszont nem nagyon kötötte le, és mindig bajba keveredett. 17 évesen Pearl megszökött Chicagóba egy szerencsejátékossal, Frederick Harttal. Kapcsolatuk viharos volt, és Frederick gyakran bántalmazta a fiatal barátnőjét. Ennek ellenére több mint 5 évig egy párt alkottak, és 2 gyermekük született. A szülők a gyerekekkel viszont nem nagyon foglalkoztak, és idővel Pearl édesanyjához kerültek. 22 évesen elhagyta férjét, és Arizonába költözött. Egy bányásztelepen kezdett el dolgozni, mint szakács és takarítónő. Történt egy nap, hogy levelet kapott, miszerint édesanyja haldoklik. Pearlnek sürgősen pénzre volt szüksége, hogy meg tudja látogatni beteg édesanyját és gyerekeit. Viszont nem nagyon volt pénze, igazából napról napra élt. Pénzügyi gondjait megosztotta egy bizonyos Joe Booth nevű ismerősével, aki már régóta tervezett egy rablást. Joe megmutatta a fegyverek használatát Pearlnek, azonban hamar kiderült, hogy a lánynak ezen a téren nem nagyon volt szüksége oktatásra. 1899. május 30-án Pearl Hart és Joe Booth kiraboltak egy postakocsit Globe városától nem messze, Arizona államban. Pearl rövidre vágatta a haját és férfi ruhába öltözött. Abban reménykedett, hogy ezáltal megtévesztheti a hatóságokat. A postakocsi, amit sikerült kirabolni, egyébként nem vitt magával fegyveres kísérőt. Akkoriban már ezt nem tartották különösképpen szükségesnek, mivel évek óta nem történt ilyesfajta rablás. A vadnyugat történetében ez volt az egyik utolsó feljegyzett postakocsi rablás, mivel ez a fajta közlekedési mód már a végét járta. Több mint $400 sikerült zsákmányolniuk, de $1 azért visszaadtak az utasoknak élelemre és szállásra. Pearl és Joe az akció után pedig ellovagoltak a naplementébe. A probléma viszont csak ott kezdődött, hogy éjszaka eltévedtek a sivatagban. Néhány nap után Globe város serifje és segítői elfogták a rablókat. Állítólag Pearl úgy küzdött, mint egy igazi vadmacska, és majdnem lelőtte a serifet. Mivel Pearl Hart nőként követte el a rablást, az ügy eléggé felkeltette a média figyelmét. A tárgyalás során Hart azt mondta, hogy csak azért követte el a rablást, hogy láthassa haldokló édesanyját. Az esküdtszék eleinte felmentette őt, de a döntés nagyon nem tetszett a bírónak. Elrendelte Pearl letartóztatását, és azzal vádolta meg, hogy ellopta a kocsis fegyverét, valamint akadályozta az amerikai postahivatalt. Végül 5 év börtönbüntetésre ítélték. Érdekes, hogy az ítélet után a média továbbra is nagy érdeklődést mutatott a rabló királynő iránt. Újságírók, regényírók, történetírók egyaránt látogatták Pearlt a cellájában. 1902. decemberében viszont szabadlábra helyezték, miután azt állította, hogy várandós. A kegyelmet valószínűleg azért adták meg neki, hogy elkerüljék a politikailag kínos helyzetet.
Pearl ugyanis csak férfi börtönszemélyzettel volt összezárva. Azonban nincs semmilyen történelmi feljegyzés arról, hogy valaha is megszülte volna a harmadik gyermekét. Elég nagy valószínűséggel ez csupán egy trükk volt arra vonatkozóan, hogy szabadlábra helyezzék. A börtönből való szabadulása után Pearl Hart még azért kisebb bűncselekményeket elkövetett, amikért mondjuk soha nem kellett bíróság elé állnia. Egyes feljegyzések szerint még egy vonatrablás is kötődik a nevéhez, de nincs elegendő történelmi bizonyíték arra vonatkozóan, hogy tényleg megtette-e. Az viszont biztos, hogy álnéven többször is szerepel Buffalo Bill vadnyugati műsoraiban. 1955-ben 84 éves korában halt meg Arizonában. Neve és története többször is feldolgozásra került a popkultúrában, televíziós műsorokban, könyvekben, folyóiratokban. Rose Elizabeth Dunn, akit egyszerűen csak Vad Rózsa néven ismertek a vadnyugaton. Leginkább arról vált híressé, hogy romantikus kapcsolatban állt a törvényen kívüli George Bitter Creek Newcomb-bal. 1878. szeptember 5-én született Winfield városában, Kansas államban. Egy 10 gyermekes családba született, és rettentő szegények voltak. Ennek ellenére a szülők minden tőlük telhetőt megtettek, hogy Rose normális oktatásban részesüljön a Wichitai kolostorban. Rose 12 éves korában inkább 2 idősebb bátyjával töltötte az idejét, mintsem az iskolában. A 2 idősebb fivér viszont már akkor inkább törvényen kívülinek számított. Rose tőlük tanulta meg a fegyverek használatát, a lovaglást és a lasszózást is. A beszámolók szerint Rose ügyesebben lovagolt és lőtt, mint idősebb testvérei. Az idők folyamán a 3 testvér fejvadászati megbízásokból élt. Amikor Rose 14 éves volt, bátyjainak köszönhetően több törvényen kívülit is megismert. Köztük volt például George Bitter Creek Newcomb is. George pedig az 1890-es évek elején a hírhedt Doolin Dalton banda tagja volt. Ez a találkozás teljesen megpecsételte a fiatal lány sorsát. Rose fülig szerelmes lett Newcombba, és mind a ketten nyakig elmerültek a bűnözés világában. A Doolin Dalton banda vonatok, bankok és postakocsik fosztogatásával vált ismertté. Nevükhöz több nagy visszhangot kiváltó bűncselekmény fűződik, amelyek során gyakran alkalmaztak erőszakot. Rose Dunn valódi hírnevet 1893. szeptember 1-én szerzett magának. A törvényen kívüli banda néhány tagja úgy döntött, hogy betérnek egy oklahomai szalomba. Csak hogy ott felismerték őket, és összetűzésbe kerültek az amerikai marsalokkal. Egy heves tűzpárbaj alakult ki, amely során Newcombot eltalálták, és a földre kényszerült. Rose testi épségét nem kímélve áttört a golyózáporban, és kedvese segítségére sietett. Egy Winchestert nyomott a földön fekvő párja kezébe, majd fedezékbe húzta Newcombot. A tűzharc 9 ember életét követelte, és több bandatag is megsebesült. Rose ennek következtében több hónapon át bujkált Newcombbal, akinek fejére $5000 vérdíjat tűztek ki. Élve vagy halva. 1895. május 2-án Rose idősebb testvérei lelőtték Newcombot, és fejenként megkapták az $5000 vérdíjat. Newcomb megölése után Rose gyakran vádolták azzal, hogy csapdát állított szerelmének a pénz miatt. Rose azonban ezt élete végéig tagadta. Érdekes módon Rose Dunnt soha nem vonták felelősségre a bandában való részvétele miatt. Newcomb halála után Rose megszakította a kapcsolatot testvéreivel, és kerülte a törvényen kívüli emberek társaságát. 2 alkalommal ment férjhez, és nyugodt, békés életet élt. 1955. június 11-én halt meg, 76 éves korában. Etta Place a vadnyugat történetében talán a legnagyobb rejtélyekkel övezett asszonya. Rengeteg a kérdőjel vele kapcsolatban, és egész életét sötét foltok tömkelege jellemzi. A történészek pedig sok kérdésben nem is értenek egyet vele kapcsolatban. Sokan úgy tartják, hogy az Etta Place név is valójában csak egy álnév volt.
Születési idejét sem lehet pontosan tudni, a történészek 1878 környékére tippelik. Becslések szerint valahonnan a keleti partvidékről származott. Gyerekkora teljesen homályos. Az viszont biztos, hogy kapcsolatba került Butch Cassidyvel és Sundance Kiddel. Az írások szerint előbb Butch Cassidy barátnője volt, majd később Sundance Kid felesége lett. Egyes feltételezések szerint Etta Place rendkívüli szerepet töltött be a Wild Bunch banda életében. Írások számolnak be arról, hogy ő segített a bandatagoknak megszökni a rablások során. Elterelte az emberek figyelmét és feltartóztatta az üldöző tömegeket is. A Red Light Women of the Rocky Mountains című könyvben egy olyan bankrablásról esik szó, amelyet a Wild Bunch követett el. A banda pedig csak úgy tudott elmenekülni, hogy egy gyönyörű nő feltartóztatta a feldühödött városlakókat. Néhány történész úgy véli, hogy Etta Place valódi neve valójában Ethel Bishop vagy Ann Bassett volt. Az 1900-as népszámlálás alkalmával egy 23 éves Ethel Bishop nevezetű nő foglalkozását munkanélküli zenetanárként jelölte meg. Ugyanakkor egy ilyen nevű nő Madame Porter bordélyházában is dolgozott, ahová Butch Cassidy gyakran betért. Valószínűleg ez az oka annak, hogy az 1969-es Butch Cassidy és a Sundance Kid című filmben Etta Place karaktere egy tanárnő volt. Egy másik feltételezés szerint Etta Place valójában Ann Bassett egy törvényen kívüli marhatolvaj volt. A fiatal Ann a 20. század fordulóján ismerkedett össze a Wild Bunch bandával. Bassett és Place egyaránt vonzó nők voltak, hasonló arcvonásokkal, testalkattal és hajszínnel. És ami még figyelemre méltóbb, hogy mindkét nő homlokán ugyanott volt egy sebhely. Bassett 1878-ban született, tehát ugyanabban az évben, amikor Place születését is feltételezik. Doris Keren történész is vizsgálta mindkét nő életét, és 1992-ben egy könyvet is publikált, amelyben azt állította, hogy ők valójában egy és ugyanaz a személy. A probléma csak ott kezdődik, hogy Ann Bassettet 1903-ban letartóztatták, és egy rövid időre bebörtönözték Utah államban. Etta Place viszont 1903-ban már Dél-Amerikában tartózkodott Butch Cassidyvel és Sundance Kiddel. 1908. november 7-én a bolíviai lovasság lelőtte Butch Cassidyt és Sundance Kidet. Elképzelhető, hogy Etta Place-t is megölték akkor, de semmi biztosat nem lehet tudni. Az is lehet, hogy túlélte és visszatért Amerikába. De 1908 után minden róla szóló feljegyzés megszűnik. Laura Bullion szintén egy olyan lánygyermek volt a vadnyugaton, aki egy rossz hírű családba született. A Wild Bunch nevezetű banda aktív tagja volt, akit csak Della Rose-nak hívtak. A becenevet állítólag akkor kapta, amikor is találkozott Kid Curry barátnőjével, Della Moore-ral. Laura a bandának köszönhetően egy hírhedten gonosz nőként vált ismertté a vadnyugaton. 1876-ban született Knickerbocker városában, Texasban. Édesapja már alapjáraton egy bankrabló volt, így nem meglepő, hogy idővel Laura is a bűn útjára lépett. 13 évesen kezdte bűnözői pályafutását, amikor először találkozott Ben Kilpatrickkel és William Carverrel. Természetesen édesapja révén. A törvényen kívüliek egyébként tárt karokkal fogadták az írni-olvasni jól tudó fiatal lányt. A férfiak meg akarták tanítani Laurát a lőfegyverek használatára, de hamar kiderült, hogy sokkal jobban célzott, mint néhány társa. Először csak aláírásokat hamisított, majd aktívan részt vett a rablásokban is. A rablások alkalmával rövidre vágatta a haját, és férfi ruhákba öltözött. Emellett foglalkozott még lopott lovak kereskedésével és lopott áruk adásvételével is. 1901. november 6-án Laura Bulliont letartóztatták St. Louisban, amiért részt vett a nagy északi vonatrablásban. A zsákmány értéke körülbelül $60,000 volt, ami akkoriban hatalmas összegnek számított. Ebből az összegből $8,500 értéket találtak Bullionnál a letartóztatása pillanatában.
5 év börtönbüntetése ítélték, de 3,5 év után szabadlábra helyezték. Laura a szabadulása után viszont teljesen felhagyott a bűnözői élettel. Memphisbe, Tennessee államba költözött, ahol varrónőként dolgozott. 1961-ben halt meg szívelégtelenségben. Még egy aprócska infó vele kapcsolatban, Laura Bullion volt a Wild Bunch banda utolsó életben maradt tagja. Mielőtt Sally Scoll a határvidék egyik legkegyetlenebb asszonya lett volna, egyszerűen csak Sally Newmanként ismerték. Életéről nem sokat tudunk, és ez a kevés feljegyzés is vele kapcsolatban tel is tele van sötét foltokkal. 1817-ben született Illinois államban, de pár évvel később a család Texas államba költözött. A megye azonban, ahova költöztek, az őslakos indiánoktól elfoglalt terület egy része volt. Ennek következtében az indiánokkal való harcok mindennaposak voltak. Sally és családja keményen dolgoztak nap mint nap, hogy megéljenek. Miközben földjüket művelték, folyamatosan túl kellett élniük az indián támadásokat. Egy alkalommal például tanúja volt annak, ahogy édesanyja levágja egy indián lábfejét, aki becsúsztatta lábát a házuk ajtaja alatt. Sally ekkor jött rá, hogy muszáj megvédenie valahogy a családját az indiánoktól. 11 évesen le is lőtt egy indiánt, aki behatolt a családi birtokra. 12 éves korára Sally már mindenféle lőfegyverrel nagyszerűen bánt, és főleg vadászattal biztosította az élelmet családjának. 15 éves korában édesapja meghalt, és neki kellett intéznie a tanyán lévő dolgokat gyászoló édesanyja helyett. 16 éves korában férjhez ment egy Texas Rangerhöz, és 2 gyermekük született. 10 év házasság után férje azonban vállókeresetet adott be. Sally 2 héttel később hozzáment második férjéhez, George Scollhoz. Nem sokkal később George rejtélyes körülmények között meghalt. Állítólag Sally lőtte le őt egy heves vita alkalmával, de nem tudták rábizonyítani a gyilkosságot. Érdekes tény még, hogy a Scoll vezetéknevet Sally élete végéig megtartotta. Sally Scoll ezután egy vállalkozást hozott létre a határ mindkét oldalán, amely lókereskedéssel foglalkozott. Évente többször is átjárt Mexikóba, ahonnét lovakkal tért vissza. Nagy valószínűséggel lopottak voltak, de ezt soha nem tudták bizonyítani. A banditák is messze elkerülték Sallyt, mivel mindig állig fel volt fegyverkezve. Többször is ki akarták őt rabolni, de mindig mások húzták a rövidebbet. Egy kést, 2 pisztolyt és egy sörétes puskát tartott magánál állandóan. Egy idő után mindenki tisztában volt azzal, hogy nem érdemes vele szórakozni. A lókereskedéssel foglalkozó vállalkozása virágzott, és hamarosan már alkalmazottakat is fel kellett vennie. Férjhez is ment az egyikhez, egy bizonyos John Doylehoz. Ám nem sokkal később ő is rejtélyes körülmények között meghalt. Állítólag árvíz idején belefulladt az egyik folyóba, miközben lovakat terelt. Sally később azt mondta, hogy John igazából nem is hiányzik neki. De az arany, ami nála volt, az annál inkább. Pár évvel később újra férjhez ment egy bizonyos Isaiah Watkinshez. Az új férje nem csak hogy verte Sallyt, de viszonyt is folytatott egy Juanita nevezetű örömlánnyal. A források itt viszont eltérőek. Valahol azt írják, hogy Sally egyszerűen csak elvált férjétől. Máshol viszont arról számolnak be, hogy ez a férj is csak úgy egyszerűen eltűnt. Amikor az amerikai polgárháború kitört, akkor Sally vállalkozása is jövedelmezőbb lett. Főleg azért, mivel abba hagyta a lókereskedést. Fegyverek, gyapot és egyéb ellátmányok csempészésére váltott át a konföderáció számára. 1868 után azonban semmilyen feljegyzés nincs vele kapcsolatban. Senki sem tudja pontosan, hogyan is halt meg Sally Scoll. Bár egy legenda szerint 5. és egyben utolsó férje ölte meg őt a felhalmozott kincsei miatt. De egyes források azt állítják, hogy egyszerűen csak El Pasoba költözött és nevet változtatott.
Calamity Jane a vadnyugat egyik legkalandvágyóbb, legmerészebb és legjobban célzó női alakja volt. Ugyanakkor kétes jelleme, merészsége és szókimondó természete miatt elég gyakran került bajba. Nem volt az az igazi törvényen kívüli alak, de mégis sokszor meggyűlt a baja a törvény embereivel. Különösen élete vége felé. Martha Jane Canary néven látta meg a napvilágot 1852-ben Missouri államban. Tinédzser korában az egész család a rokonokkal együtt Virginia Citybe költözött. Egy karavánnal vágtak neki a nagy útnak, és közel 6 hónapon át úton voltak. Ez idő alatt a férfiak lovagolni, vadászni és lőni tanították Jane-t. A hosszú út végén Jane elveszítette édesanyját, majd egy évvel később édesapját is. Mivel ő volt a legidősebb gyermek, ő lett a család fenntartó. Testvéreit Wyomingba vitte, ahol szakácsként, ápolónőként, táncos lányként, mosogató lányként és pincérnőként dolgozott. Egyesek szerint még szarvasmarha és lólópással is foglalkozott, de ezt soha nem tudták rábizonyítani. 1870-ben csatlakozott George Armstrong Custer alezredes lovasságához, mint felderítő. Idővel a fiatal lány jó lövészként és félelmet nem ismerő lovasként vált ismertté. Beszámolók szerint sokkal jobban bánt a lovakkal és a lőfegyverekkel, mint a vadnyugat legtöbb cowboya. Jane a szolgálati ideje alatt kapta egyébként a Calamity Jane becenevet is, miután egy indián felkelés leverése közben megmentette a helyőrség kapitányát. Beceneve nagyjából csak annyit jelent, hogy a síkság hősnője. Jane Deadwoodban töltött ideje alatt összeismerkedett Wild Bill Hickokkal is. Rögtön egymásra találtak, mivel közös szenvedélyük az alkohol volt. Jane nem csak a lovaglásban és a lövészetben volt kiemelkedő, hanem még a piálást is jobban bírta, mint sok más férfi akkoriban. Az alkoholizmus pedig élete végéig elkísérte. A mai napig rengeteg legenda kering Wild Bill Hickok és Calamity Jane kapcsolatáról. Sokan azt állítják, hogy szerelmi viszony volt kettőjük között, és még egy gyermekük is született. Egyes történészek ezt viszont erősen megkérdőjelezik. Sőt, állítólag még Jane is jelen volt a szalonban, amikor Hickokot Jack McCall hátulról fejbe lőtte. Jack kirohant a szalomból, és lóháton próbált elmenekülni. Jane egy húsvágó bárdal a kezében rohant McCall után, mivel elmondása szerint a fegyvereit a szobájában felejtette. Jack azonban nem jutott messzire, mivel a nyereg nem volt rendesen felhelyezve, és leesett a lóról. Végül nem Jane kapta el a gyilkost, hanem a városban lévő férfiak egy kisebb csoportja. Hickok halála után Jane még egy kis ideig Deadwoodban maradt, majd továbbállt. A Yellowstone folyó közelében például egy marhatenyészetet és egy szalont vezetett. Itt ismét felröppentek a pletykák, hogy kétes üzletekbe keveredett. De ezt sem megerősíteni, sem cáfolni nem tudják a történészek. Az azonban biztos, hogy az 1870-es évek végére Calamity Jane személye számos újságíró és történetíró fantáziáját megmozgatta. Egy regényben a Yellowstone fehér ördöge néven említették őt. Lovaglási és lövészeti tudásának köszönhetően Jane még Buffalo Bill vadnyugati műsoraiba is bekerült. Azonban az alkohol iránti vonzalma egyre erősebbé vált, és emiatt egyre gyakrabban került bajba. Végül Bill kirúgta őt, ezt követően Jane pedig egy vándorló életmódra kényszerült. Alkalmi munkákból tartotta el magát, és minden pénzét italra költötte. Többször letartóztatták vandalizmusért, rendbontásért és testi sértésért. Egyszer például részeg állapotban pisztollyal kényszerített táncra 2 sheriff helyettest. Az alkoholizmus végül 1903. augusztusában vetett véget az életének. Calamity Jane utolsó kívánsága az volt, hogy Wild Bill Hickok mellé helyezzék őt örök nyugalomra. Temetése a legnagyobb volt, amit valaha is egy nő számára rendeztek Deadwoodban. Belle Starr elég nagy valószínűséggel a leghírhettebb női törvényen kívüli volt a vadnyugaton, és az egyik leghalálosabb fegyverforgató is a nők között.
Folyamatosan 2 darab 45-ös Coltot hordott magánál, és az egyiket például Kisbabámnak nevezte. Különös ismertetőjele az volt, hogy mindig fekete bársonyruhát és tollas kalapot viselt. Myra Maybelle Shirley néven látta meg a napvilágot 1848-ban Missouri államban. Művelt és okos nő volt. Élete azonban teljesen a feje tetejére állt, amikor az amerikai polgárháború idején az uniós katonák feldúlták a családi birtokot. A katonák azzal vádolták idősebb testvérét John Butt Shirley-t, hogy gerilla csapatoknak segít a szövetséges erők ellen. Éppen ezért felmerült a gyanú, hogy az egész család talán a konföderációért harcol, de konkrét bizonyítékok hiányában elengedték a családot. Butt Shirley-t viszont 1864. júniusában a szövetségesek megölték. Nem sokkal később a családi vállalkozás tönkrement a polgárháború miatt, és a család Texasba költözött. Ott hozzáment első férjéhez, James C. Reedhez, és 2 gyermekük született. Reed azonban törvényen kívüliekkel szimpatizált, és számos kétes ügyben vett részt. Kapcsolatba került még a Starr klánnal is, akik whisky, marha és lólopással foglalkoztak. 1874. áprilisában, bár nem volt rá bizonyíték, mégis elfogadó parancsot adtak ki Bell ellen egy postakocsik rablása miatt. Mint később kiderült, a bűntényt valójában a férje követte el. Néhány hónappal később Reedet lelőtték. 1880-ban Bell Starr a klánon belül hozzáment egy bizonyos Sam Starrhoz, és Oklahoma területén telepedtek le. Bell akkor lépett hivatalosan is a bűn útjára. Kitanulta, hogyan értékesítse a lopott jószágokat a Starr klánnal kapcsolatban álló csempészek számára. Törvénytelenül szerzett vagyonát felhasználva rengeteg embert lefizetett. Megvesztegette például a törvény embereit is, hogy engedjék szabadon letartóztatott társait. 1882-ben Sam Starrt és Bell Starrt letartóztatták lólopás miatt. Bell börtönbüntetést kapott, Samet pedig kényszermunkára ítélték. 1886-ban újra lólopással vádolták meg őket, de Bell ellen nem volt elég bizonyíték. Sam viszont pisztolypárbajba keveredett a törvény embereivel, aminek következtében életét vesztette. Bell, hogy megtarthassa birtokát és vagyonát, hozzáment James July Starrhoz, aki 15 évvel volt fiatalabb nála. 1889-ben, pontosan 3 nappal 41. születésnapja előtt egy ismeretlen támadó hátulról lelőtte Bell Starrt. Egy legenda szerint saját dupla csövű puskájával lőtték le. Annak ellenére, hogy Bell nevét Texason kívül nem nagyon ismerték, egy könyv mégis híressé tette őt. Ennek ellenére a Bell Starr, a Banditák királynője című könyvet a történészek nem nagyon tartják hitelesnek. Inkább csak egyfajta ponyvaregényként hivatkoznak rá. Ugyanakkor Bell Starrt a mai napig csak úgy emlegetik, hogy a női Jesse James. Most, hogy átbeszéltük a legjelentősebb törvényen kívüli női fegyverforgatókat, térjünk át kicsit a másik oldalra. Lássuk tehát azokat a nőket, akik ugyan nem voltak törvényen kívüliek, de mégis tiszteletet vívtak ki maguknak a vadnyugaton. Mary Fields rabszolgasorsba született valamikor 1830 környékén, és csak az amerikai polgárháború után vált szabad emberré. Bár soha nem volt törvényen kívüli, szókimondó természete miatt néhányszor mégiscsak bajba keveredett. Élete nem volt különösképpen jelentős, leginkább szakácsként, takarítóként és szobalányként dolgozott. Viszont 60 éves korában felvételt nyert a Star Route postahivatalba, mint lovaskocsi hajtó. 8 évig hűségesen végezte hivatását, és egyetlen egy napot sem hiányzott a munkájából. Ez volt az az időszak, ami ténylegesen meghozta Mary számára a hírnevet. Többször megpróbálták kirabolni, de nem számoltak azzal, hogy az afroamerikai Mary állig felfegyverkezett állapotban hajtotta a lovaskocsiját. Idővel egyre szélesebb körben ismerték meg a nevét, és tudták, hogy nem tanácsos megzavarni őt a munkájában. Élete utolsó éveiben pedig még egy szalont is üzemeltetett,
ami mondjuk hamar csődbe ment. Körülbelül 80 éves korában halt meg. Ha a legnagyobb női fegyverforgatók után kutatunk, akkor Annie Oakley nevébe gyorsan belebotlunk. Ez a megfogalmazás azonban egy kissé megtévesztő lehet, hiszen Annie inkább egy sasszemű, kiválóan célzó mesterlövész volt. Soha nem volt törvényen kívüli, és a történelmi feljegyzések szerint soha nem is ölt embert. Phoebe Ann Mosey néven látta meg a napvilágot, és a 19. század végén vált ismertté. Hírnevét elsősorban mesterlövész képességeinek köszönhette. Bejárta a világot, miközben különböző vándorcirkuszokkal turnézott. Majd megismerkedett Buffalo Bill-lel is, aki azonnal munkát ajánlott neki. Együttműködésük 16 éven át tartott. Ez idő alatt Annie megmutatta legendás pontosságát a közönségnek, mindenféle trükkökkel megfűszerezve. Annie Oakley idővel nem csak a vadnyugaton vált híressé, hanem Európa is megismerte a nevét. Spanyolországban, Olaszországban és Franciaországban is bemutatta tehetségét. 40 évesen azonban egy vonatbalesetben megsérült, és több műtéten esett át. De végül felépült, majd beindította a filmes karrierjét is. Különböző western filmekben szerepelt, ahol leginkább saját magát alakította. Végezetül 66 éves korában halt meg. Férje Frank 18 nappal később követte őt. Goldie Griffith egy kevésbé ismert, de nagyon érdekes alakja a vadnyugat történetének. Soha nem volt törvényen kívüli, és életútja majdnem hasonló volt, mint az imént említett Annie Oakleyé. Goldie szintén a 19. század végén vált ismertté Buffalo Billnek köszönhetően. Bill western előadásaiban rodeózott, birkózott, boxolt és célba lőtt. Bár lövészi tehetsége nem érte el Annie képességeit, mégis meglepően jól célzott. Goldie kiváló sportoló volt, aki nem csak a férfiakkal egyenrangúan vett részt különböző versenyeken, hanem gyakran győzedelmeskedett is felettük. Egy alkalommal férje megpróbált keresztbe tenni neki, cserébe viszont Goldie nyilvánosan rálőtt egy sörétes puskával. Letartóztatták, de megúszta a börtönt. Goldie ezután western filmekben szerepelt színészként és kaszkadőrként. A második világháború idején pedig kutyákat képzett ki a hadsereg számára. Goldie híressé vált bátorságáról, fizikai erejéről és elhivatottságáról. Bár nem lett olyan népszerű, mint Annie Oakley, mégis egy olyan nő volt, aki a vadnyugat kemény világában kivívta magának a kellő tiszteletet. Nos, ennyi lett volna ez a lista. Szerintetek kit vagy kiket hagytam ki? Őszintén szólva még 2 név motoszkált a fejemben, hogy beszéljek-e róluk. Eleanor Dumont és Horoni Mária Katalin, vagy más néven Big Nose Kate. Azonban a róluk fellelhető anyagok nem győztek meg arról, hogy valóban helyük lenne a fegyverforgatók között. Ők inkább csak törvényen kívüliek voltak. Eleanor Dumont, vagy más néven Madame Mustache, ráadásul csak szerencséjátékos és bordélyház tulajdonos volt. Big Nose Kate azonban egy kicsit más eset. Néhány forrás fegyverforgatóként tartja számon, de nincsenek konkrét bizonyítékok arra vonatkozóan, hogy valóban részt vett volna fegyveres összecsapásokban. A magyar származása miatt azonban úgy gondolom, hogy egy külön videót azért mindenképpen megérdemelne. Ti mit gondoltak erről? Ha pedig tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjátok be a kis csengőt is. A legjobbakat kívánom mindenkinek, sziasztok!